Most. Sok erős egészséget, boldog hatszó életet kívánunk. Köszönöm nagylánynak. Na, most mehet Nagyi. Tudod fel? Én kívánom neked, hogy adja a Jóisten, hogy mindig egészséges légy, és nagyon-nagyon boldog. Köszönöm. Na, nagylányok. Akkor happy birthday to you. Igen? Igen. Jó? Na, És? kibontod az ajándékokat, Jönnek az Telka? ajándékok? Szedjed még tovább, még apja hoz egy ajándékot. De ajándék selfie. Lassabban mozogjál, Telka. Most ezt kibontom neki. Elveheted, anyuna. Láttad, Anya? Látom. Ez így ne legyen benne. Hát az úgyis benne van, úgyhogy ezt kárnak rakod. Próbáltunk meg a számot. Ne ott tépjed már, Telika, hanem oldalt szívem. No, ki tudod? Még ezt a nagy párnát innen elvehetnéd, anyu, légy szíves. Valami benne, amit beszéltek. És van? Jó, hát mi az? Hát, összeállítom, hogy megvették. Na, mutasd meg a izébe, rendesen. Óha, Nem poszter? feljed, mert nem látni úgy. Hát nagyon szép. Hát, ez a kedvencem. Igen? Na, jó. Akkor tovább. Ledobhatom ide, nem? Igen. Igen. Bocsok sorban. Így jó lesz, ez az Hát látom 62-et, hogy milyen az, úgy jó? Hát a robotokat, igen. Ez az ajándék Keresztkétől, meg Évinényétől. Úgyhogy mégiscsak megjöttek hamar, ugye? Telka. Óha. Mi az? Hát rá van írva. Halloween párnásnak látszik. De arra vagyok kíváncsi, hogy mi van benne. Hát mi van benne, nem látod? Látod? Ah, Lassan. Óha. Hát ez aztán. ez spray. Adja, világát. Mit nem kódolni? Ez amúgy hajspray. Nem tudom, majd megnézzük Szellike, jó? Mert nem tudjuk, hogy mi az. Koperta, hú. Ja, még a kopertában is van valami. Hát azt nem kell kidobni. Na, nézd meg. Olvastak el. És olvast fel. Na. Olvastak el? Sok szeretetet kívánunk. Hát nem tudom elolvasni, mert ez igen írás. Sok szeretettel kívánunk néked boldog szülinapot, Keresztke, Jánkó, Évinénye, és mindenki, aki téged nagyon szeret. Köszönöm. Köszönöm. Hát de ott még volt valami, nem? Mik vannak még abban? És csak meg milyen. Hát így ilyen nyalókák. Oh. Ez még. Óha. Hát ez nagyon szép. Ingelingi. Csillára kellett rakni. Nagyon szép. Elismerem. Na, tovább. Na mindjárt le Hát vagyok. nézd meg, hogy mi van még ott. Nyalókák, meg ilyen. Ja, azt már rendben.
Ez nagymamától az ajándék, a poszterral együtt, a másikkal. Csak nem férte egybe. Elhoz, ez a kedvenc. Wow! Na, ez igen. Na, ne tettél. Na, Ezt A poszterok mutasd meg azt is előbb. nagymamának van, Mutasd, nagymamától fordítsd van. meg. Úgy. Hát ez nagyon szép. Ezt bárhová lehet rakni, falra is. Ja, Na és akkor nézd meg azt a dobozba, hogy mi van akkor. elhoz, ez a kedvencem. Kipróbálhatom? Na majd Hát később majd még csak van úgy, egy nagy bonts ajándék ki, neked. bonts ki, Jó, hogy kibontom. mi is el, igen. Ez elhoz, ez tudom micsoda. Na nagy jó, hát úgyhogy jót vettünk, ugye? Ez a repülőcsészely? Vagy hogy... Elhoz, the best long ways. Ez ráugalmi alatta van, mert szenzora van. Kibontom, hogy erre teszem. Na, lehet, igen, mert úgyis kiderül. Várjál. Valaki is szoktunk volna. Fel kell vonulni. És ez... Na, még majd mindjárt kipróbálod, még mi odaadjuk az ajándékunkat. Jó? És akkor utána neked apuka összerakja. Na, Hú, és itt a legnagyobb ajándék. nem ennyi, maradjál. Le ne essél vele. Na, Úgyhogy megvan a boldogság? igen, Tudtam, hogy egy tévére számíthatok. igen. Ja. Biztosan tudtad? Vigyázz, le ne ejtsed, lassan. Azt nem kell kibontani, jó? Jó. Stelkana, hát akkor Az úgy van rajta. nagy boldogság? Dreambox hol van benne? Hát az már itthon van Dreambox, nem? Az már meg volt előre, el volt készítve. Hát ez igen. Tévés volt. Nagy tévé. Ez hány centiméter? 7. Hát ez pont elég a szobádban. Úgyhogy megvan a boldogság. Hát, ja, kikapcsolod akkor már? Na. Köszi, Nagy. Köszi, apja. Köszi, anya. De most melyiket vetted? Hát elmehetünk a tévét. Jó, azt még a kést idehozom akkor. Na, akkor még a tortát. És úgy kibonthatom ki. Na, várjál, jó? Hát, mikor terül a tévét? Majd felrakjuk, jó? Fel is kell. Na, Na, tessék. tessék. Amodon a másik oldalról álljál, jó? Hogy apuka tégedet lásson. várjál. Na, lehet. És? Igen. Vágjad meg. Nem lehet elrontani. A hegyét szúrjad bele először. Úgy. Így a közepétől, így. Várjál. Na, és akkor vágjad végig, Szelke, olyan finoman, jó? Ne olyan nagy erőben. Fogd meg az aljától a tányérnak, mert csúszik el nektek. Te elvedd onnan a kezed a tányértól. Így, meg is van vágva, na nagyszerű. Kipróbálhatom a többi ajándékom? Igen. Csak Nem arra kikapcsolom, szól, jó? hogy Nem jutottuk meg. Hát, Még én nekem.